Fáradtan? Remélem, hogy a patch-ek javították azokat a lagokat, amik benne voltak, meg azokat a droppokat. Nagyon bízok benne. Ciao, I'm Julia. Julia Kay. I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been Szia, years Kecsú, now. hello, hello, köszi szépen, köszönöm. I must tell you my story, but I don't know where to begin. There is so much that I should start from my childhood, but my memories of these times are vague. I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny. Nanny, will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow. Not tonight. A foggy's coming, see? Yes. I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady, I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She still scares me a little, though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Do you miss them? No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny. I'll go to sleep and dream of the lady. Was she beautiful? She was beautiful. Yes, very much so. Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way. Na, lássuk azt a I loved történetet. Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. The White Lady. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Oh, the poor dear. That's not fair. Life isn't fair, Poppet, but that's the way it is, and we must learn to deal with it. Okay, I'll try. But it makes me so mad. Keep on reading, Nanny. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. So he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl.
They searched everywhere, but the girl's body was never found. Jó a játék, csak frusztrált voltam a végén. Her spirit, known Egy olyan nézeteltérés miatt, aminek nem kellett volna kialakulnia. De erre majd később majd ki fogok térni. Mert azóta mondom, szóba megbeszéltem azzal, akivel volt ez. Egy ideje félresiklott egy olyan dolog, aminek nem nagyon kellett volna félresiklania, pont egy ellenkezőleg. I'm a little scared of this story, even though I like the lady. Should I stop reading, my little sparrow? No, Nanny. Daddy always tells me that fear Szia Ricsi, hello, hello. is faced. Go ahead. Okay, honey. Egyébként a jövőben lesz majd még szerintem Elden valamikor, mert egy szamurájt akarok nézni, csak kicsit máshogy. Dupla katonás szamurájt, a varázsló szamuráj félét. Mert jelenleg egyébként az a klassz és az a felfogás, amiben végigvittem a játékot, az a Heavy Charge Attack, az tök jó működik a izékkel, a summonnal, de ezeken a főbosszokon abszolút elvérzik, mert nincs idő arra, hogy te Heavy Charge Attackot csinálj. És mint láttad, el is véreztem rajta. Gyorsabb karakterek kellenek a főbosszokhoz, jóval. Ja, megcsináltam, igen. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place. De Billinger, szia. Hello. Szia, harcos. The Lake. Reel off the film. Open the camera. Remove the old roll of film. Igen, próbálkozok, gyakorlom. Put the new film in. Close the camera. Load the film. Erre már ezt billentyű egérre játszottuk, mi nem? Activate the timer. Aha. Almost ready. Now to bring the image into focus. There's something floating on the surface of the water. If I frame it better, I might be able to see what it is. What? Is that a person? I must help them. Utás! I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening. Hát horrornak nem mondanám, inkább thriller, de nyomozós, igen.
Retro autós, motoros találkozón használtam. Ja, ilyen jellegű gépek? Szia, Klau! I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. I was scared. I dragged that lifeless body as best as I could to the shore, trying not to drown myself. Only when I lifted her in my arms did I realize who she was. It was my sister, my twin, a part of me, dead. Impossible to comprehend. I was desperate. I didn't know what to do or to think. Jaj, boldog nőnapot, Klau! Calm. Martha is not dead. It's not possible. It's not true. There's no need to worry. Everything is fine. I have to stay calm. Martha, February 26th, 1923. Is everything okay? Are you hurt? What are you doing? Go, Erik! Run! My parents ran towards me. My mother hugged me. She, who detested me, was now cuddling me. Her warmth filled me with life, and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? She asked me, speaking slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone. I would have to pretend to be Martha forever. Hát volt patch, az biztos, most azt akarom megnézni, hogy azóta mi változott, mert nagyon droppolt a FPS. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, so that I may be reunited with her in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Erik, did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Mummy always finds something for everyone to do. Mummy and Daddy. They are the epitome of wealth and elegance. But pain pays no heed to money and style. This painter was a friend of Grandpa's. I always loved his paintings. As a child, I used to look at them for hours. The only way people could tell Martha and me apart was by dressing differently. Even Giulia és Márta. Röviden annyi a sztorinak a lényege, hogy ugye úgy kezdődött, hogy van ez a Nani, ez a nevelőnő, ő volt a Giuliával. A Giulia a főszereplő, akit irányítunk, és az ott, aki meghalt, az az ikertestvére, a Márta. Na most, kialakult egy érdekes szituáció, mivel van a két lánynak az édesanyja, és ő valamiért a Mártát jobban szerette, mint a Giuliát. A Giuliát meg valamiért ki nem állhatja utálja. És ugye most történt itt egy ilyen baleset. Ugye elején, amikor a Nanival, a nevelőnővel voltunk, akkor lényegében mindig volt egy gyerekkori kedvenc történet, amit a Nani elmesélt, méghozzá a tó
tóhölgy szelleme, vagy mi ja igen, I don't az. need that right now. A fehér ruhás nőnek a sztoria. Szia Corpsemaker, hello, hello. És hogy van egy ilyen fehér ruhás nő, aki a tónak a szelleme, és hát őt ugye kegyetlenül meggyilkolták, és azóta végül is ott kísért. An old painting. És hát most így felnőttként volt az előző jelenet, hogy a Márta, az... Gaben, hello, hello! Wow! Azt a mindenség, nagyon szépen köszönöm az 5-ös szúgiftet. Köszi szépen Corsemakernek, Mosléknak, Gabe-nek, Nerjeszknek és Perpitnek. Köszi szépen, köszönöm. Szia, szia. Na és a lényege az a sztorinak, hogy ugye most így valamiért a Márta az belefulladt abba a tóba, és nem tudjuk, hogy mi történt, mert mint láttátok, Giuliával úgy kezdődött a játékmenet felnőttként, hogy ott fényképeztük ugye a hajnalt, és akkor vettük észre, majd a szülők odaszaladtak, és akkor most ez van, és akkor ezt kell kinyomozni, hogy mi történt valójában. I can't turn it off. We have to listen to the radio all of the time. Any news and announcements can be vital. Köszönöm szépen, Gaben, még egyszer. 1944. Our family is deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. July 17th, 1944. Our hearts Axel, are with szia, you szia. and share your grief in the wake of the tragic loss of your dearest Julia. July 17th, 1944, Ministry of War. Director General for Conscripts and NCOs. Ja, meg azt meg érdemes tudni, aki nem ismeri a játékot, hogy a játék helyszín az Dél-Olaszország, és ugye 1944 a második világháború korában zajlik. Röviden ennyi. A telegraph box. I know how to use it. Daddy taught me. Daddy Zobo. We were preparing a really nice duet together. On the rare occasions he's at home, that is. These hunting rifles are not Daddy's. He never went hunting. Nanny must have left them here. Daddy, Mummy, and my grandparents. It seems almost impossible that Father is a soldier. Mother would have been more suitable if she wasn't. Hát away. egyelőre nincsenek droppok, de hát ugye ez később kiderül majd, mert most még egy szobában vagyunk bent. Oké, ugye meg kell gyújtanunk. Gaben! Köszi szépen a újabb subgiftet Ricsi számára, köszönöm. 106, már 106-nál jársz, az kemény. Köszike. When you're done, can you come and get the flowers, please? Or send Martha if you like. Never a moment's peace, even at a time like this. She can't sit still for a second. Everything always has to be perfect with her. Parla Londra. Trasmettiamo alcuni. Ha várjatok, azért kell kivinni a virágot. Felice non è felice. È cessata la Aha, ide kell a virágot raknunk. barba è bionda. Ó, majd viszik ki. Parla Londra. Abbiamo trasmesso alcuni Harangoztak. What's happening? Who closed the door? Nem, valaki bezárta az ajtót. Erich, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here? Of all places? What? Yes. I must have fallen asleep.
What are they talking about? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No, no. I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter, you know. The one who's still alive. Remember? What are you talking about, Irena? Julia Mindenki is ugye dead. azt hiszi, igen, ez a sztorinak a másik lényege. How can you? You should be thinking about Martha. Julia harmed Martha. You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? Huh. Her fault for Martha being deaf and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Julia is dead, Irena. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. Hát ez az asszony elég ilyen perlekedős. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. I'm the crazy one? Me? Ja, a fickó az viszonylag elég nyugodt típus, azt a beszédéből is lehet érezni. És a lényeg az, hogy a fickó ugye nem tett különbséget, mert az apjuk. To get at me, yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. Az apjukat szerette mind a két lányt, ugye? What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. We can go fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore. Can we? Nothing. I miss you, Julia. I miss you. Na, ugye azt már mondtam, hogy a anyjuk valamiért a Juliát azt utálta, pedig ikrek. És amikor most volt ez a tragédia, láttátok a parton a Mártának a nyakláncát a Juliával felvettük, és most ők azt hiszik, hogy mi vagyunk a Márta, közben nem. Ergo nem a Julia halt meg, hanem a Márta. És az anyjuk az most is azt vágta apjuknak a fejéhez, hát hogy miért nem az élő Mártával foglalkozik, ahelyett, hogy mert ő még él, ugye Julia már nem. De elég gonosz az a nő. But not having me around anymore must have been a great relief to her. At the end of the day, it was better for everyone that it was me who died, and it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. És itt azt is mondja, hogy ezek miatt is ő úgy gondolta egyelőre jobb, hogyha nem mondja el az igazat és megszemélyisíti. Ó, várjatok, várjál, te el kell találni a helyes mondatot. Márta has lost her soul, a lelkét. Márta elveszítette a lelkét. Oké, azt mondja, hogy állj. Stole. Her
Identity. Elloptam a személyazonosságát. Bocsánat, csak edzeni voltam, aztán akkor meg kicsit izé vagyok. De hát igen, ez most kicsit erős lesz, aki nem bírja, az ne nézzen ide. Ugye valójában ez nem történik meg nem is történt meg, ez most csak ilyen olyan, mint hogyha ilyen álom lenne. Szóval erre úgy kell tekinteni, hogy ez itt nem történik meg. Ja, nyilván ez most csak asszociáció volt, mivel ő kikrek, nyilván erre nincs szükség, szóval ez most csak az, hogy a csaj valamiért így fogja ezt fel. It was just a dream. Az álom, itt mondja is. That horrendous woman and the Borzasztó álom, azt mondja. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Igen, és most ő azt mondja, hogy remélje, hogy nem csak ezt az egész állam, és hogy a testvére, az most itt alszik az ágyba, de hát ugye nyilván nem ez történt, mert hogy az hogy meghalt, az valóság sajnos. This is Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... Bocsánat, de Brinja. Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Oké, na. Scary fairy tales. Everything seems to be scary lately. Yet everything here is so beautiful and bright. Jól néz ki egyébként a Ray Tracing rajta. Látszik, hogy tükröződik az üveg. Oké, nézzünk körül. This is Martha's trinket box. It could contain something that will help to figure out what happened. Martha's clothes. To me, wearing them will be like having her with me. Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. Oké, ugye most mivel Mártának Mártát személyesítjük meg ugye a testvérünket, így érdemesebb az ő ruháit felvenni, mert mondta a csaj, hogy a anyja biztos örülne, hogyha abba látná, de hogy itt van a saját ruházatunk a túloldalon, azt is felvehetjük, ha akarjuk. Hogy van, várjatok, hol a menü? Jajaj. Jó, oké. Felveszünk egy ruhát. Vegyük fel ezt a pöttyös felsőt. Jó az. Ja. Our beautiful home. In spite of everything, I prefer being here. Az a lényeg. It's about 9:30. Ugye 9:30 van, 18-a, July 18th. 18-a július. I always keep my trinket box locked. Ugye ez ékszeres doboz. Oh God,
gosh, if Mummy sees this picture, she'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can mourn Martha's death together. Oké, ugye a Juliának van egy hát barátja, Lapónak hívják, The butterfly collection that Daddy made for me. és ott közös fotó, azt nyilván most dugdossa már. Régen ugye azért ez nem volt olyan egyszerű. 1944-ben páricskák azok nem jöhettek csak úgy össze. Nanny will be visiting me soon. Csak anya-apa jóváhagyásával körülbelül. My dress. The one Martha wore when she was... Ugye ebben a ruhában volt, amikor megtörtént ez a történés, ez a hát I gyilkosság. still like to have the books and games from when I was little with me. It's me with the nanny. Ott a nevelőnő, ez a Nani. I can remember. Ugye őt szerette igazából. Ez a Nani volt az, aki a Juliát inkább felnevelte, mivel az anyja. De egyébként nem értem, hogy miért nem szerette az anyja, hiszen ikrek, szóval ez tényleg olyan érdekes ez a sztori. Here's the whole family together. Most az egy család együtt. Elméletileg ugye úgy van, hogy mivel itt van a háborúban, ez a apjuk, ez azt hiszem német katonatiszt, és ő ide ki van helyezve, itt állomásozik. Erik. Igazából az amúgy is egy német név, nem olasz. Everything I need is always in my bag. Oké. És akkor ott a kulcs, you have opened Julia bag. Here you can find object that Julia always carried. Oké. Minden a táskában lesz, amire szükségünk van igazából. Try selecting the key. The key to my trinket box. Oké, a kulcsa ezéhez. A Juliának a dobozához, a ékszeres dobozához. Here is my diary. És itt van a napló. July 12th, 1944. This is a new diary. We moved here today and I forgot my old one back at home. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. They say they brought us here for our own safety. Daddy, the war, and everything else. Nanny gave us her house and she went to look after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few... Ja, de nem Devil Angel, ezt még, amikor még élt, akkor a kettő, az Iker nővérek közül csak az egyiket szerette, a másikat nem. Which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry about me. At least for now. Oké. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Maybe it's the legend of the White Lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. Ugye, Not scared. mivel ezen a mesén nőtt fel, és ez volt a kedvenc története, ez a fehér ruhás nő, aki a tónak a szelleme, ő azt gondolta, hogy érzi jelenlétét, és hát ő le akarja fényképezni. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. We feel right when we're together. Oké. Yes, Erich, I'll be right there. I'm just going upstairs to call Martha down for breakfast. Fine, but I'm not sure we should let her sleep all day. What do you think? What did you say? Okay, I won't wake her up. I'll just turn on her light. So when she wakes up, she'll know when to come down for breakfast. They really think I'm Martha and I can't hear them. Ja, tényleg azt gondolják, hogy Márta vagyok. Not to talk, or I will be in serious trouble. Oké, mehetünk ki. How wonderful the snow is.
Unfortunately, it doesn't snow often around here. Dad loves these prints of Florence. I find them a bit sad. Hát most is benne vannak a droppok. Nem tudom, There's mit no shortage patcheltek. of paintings in our house. Mum is passionate about painting. Lehet futni. Most volt például a folyosón egy drop. It's locked. Strange. Why did they lock my room? Juliának a szobája. As a child, when I spent those short years with the nanny, this was my room. Gyerekként a nevelőnővel ebbe a szobába töltötte java részét. Mummy's family coat of arms. Martha's breakfast is ready. We can go. Yes, yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? Na, GG, jó van, az jó. Az jó hír. There. Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. I promise. The sword makes me so sad. Seeing it there is as if... I don't know how to explain. Right. Hát megnézzük, hogy mennyire fog droppolni, mert igazából azt még én elviselem, mert ebben nem lesz olyan akciódús, ez nyomozós játék inkább, hanem az, hogy ne bagoljon szét, mert ha nem bagol szét, akkor én azt a néhány droppot elviselem. Mert így tényleg nagyon jól néz ki a játék. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see little to nothing of them. Oké, a szülők elutaztak, a K-val tudunk objektívákat nézni. Ugye Mártának az egyik hétköznapi rutinja az volt, hogy az újságot azt imádta böngészni, úgyhogy ezt fogjuk csinálni, hogy ne legyen gyanús, hogy mi Julia vagyunk. És akkor itt vannak a teendők. Az első, ugye el kell olvasni az újságot. Ezek a fő objektívák. Valamint a frame, az meg majd a kamerával lesz kapcsolatos. Kezdjük akkor az újsággal. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable... Ugye a hírekben pont mi vagyunk benne. ...near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Julia Kay. Distressed but supported by faith. Irenei the mother, Erich the father, and Martha the sister sadly announced Julia's passing. The funeral will take place in La Romola, Thursday, July 20th at 9:30 p.m., departing from the property of the deceased. Firm bulwark even in the skies. 159 aircraft of the Germanic defense shot down in 24 hours. Major Russian operation northwest of Jassy. Enemy convoy lost in the Mediterranean. Visszaeljen 1.0, hallod, én már olyan régen raktam össze, hogy nem is emlékszek rá. Ja, egyébként én is azt mondom, használd egészséggel majd. Full HD-ban azon szépen fog szerintem futni nagyon sok minden. Kilo more every month of soup ingredients. Reforms to the treatment of agricultural workers and an unexpected distribution of jam. Oké, na. Újságpipa. Read the newspaper 18-ai újságot elolvastuk. És akkor itt van ugye a fényképezőgép. Meg a csoki. Ott a levél mellé. For Julia, to take more and more photos, Dad.
I can verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. There are so many of them out here. Oké, ugye egy madarat kell lefotózni, ez igazából olyan tutorial jellegű. Szia gép, hello! I prefer honey and milk, but I'll have to adapt to her tastes, obviously. These are our vineyards. My father loved them so much that he constantly took photos of them. There might be birds around the little wall in front of the house. I always put crumbs on it for them. Na, ugye az a feladatunk, hogy my camera let's see works, igen, take a photo in the garden, ugye a kertbe kell csinálnunk egy fotót vele, ami itt van kint, és hát igen, egyébként tényleg szép a game, én azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon el lett találva. Van egy bringa is, Julia bike can be used to get to location faster. My bike. The wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. Igen, szóval, hogy le van eresztve a gumi, és kéne találni egy pumpát hozzá. Ez majd keresni fogunk, srácok, egy pumpát, és azzal fogunk közlekedni a biciklivel, már gyorsabb. Viszont először csináljuk meg a fotót. Ott van a madarantyú. Hello, madár. Kell a B, kell a gép. Úgy. Press E to see your camera and igen. Modell. Silver. Camo. Milyen legyen? Ez a basic. Legyen ezüst, mert ez nagyon menő. Oké, és akkor... nézzük csak. Úgy van, hogy túl távol vagyok, ott jelöli. Most már jó. A fókusz kell beállítsuk. Az meg azt hiszem a control. És azt mondja, hogy a világosság az jó nekünk, a fókusz az viszont az most jó. És akkor elvileg kész van, várjatok, extrax tab, kell nyomni. Ja, ez a kép, és akkor a space-szel kell fizélni. Jó, elvileg kész a kép. Nagyszerű. Ennyi volt. Congratulations. Jó, a feladatunk az, hogy le kell menni a fényképet, elő kell hívni a sötét szobába. Tükörfordítás. He used to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Jó van, azért srácok, annyira nincs annyi drop, mint volt, szóval javítottak rajta ténylegesen. Úgyhogy jó ez. Közben megpróbálok körülnézni, hogy hát, ha megtalálom a pumpát. Reméljük, hogy megtaláljuk lent a pumpát majd a pincébe. Permetező. Van ilyen étkező. Nagyon jó. War, always war. Even in paintings. Mindig a háború. One of Daddy's many photos. Who knows who these other people are? Ja, hát az apja az ilyen fényképmániás volt, az is fotózott. I remember them vividly. I always tried to escape their gaze. A mindenségit. Na nézzük. Dante's Inferno illustrated by Dore.
always hanging cheery things. Oh, Veren, szia! Hello! Old photographs that father took of this house. Oké, menjünk. We are so lucky. In these Van egy difficult egércsapda. times, pantries are empty and people are going hungry. But with a German general for a father, food is never scarce. Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric, 6 meters of white linen fabric, 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Thomas with the using the dark room. Oké. Mindjárt itt körülnézünk. Fabric is not new to me, yet I do not think I have ever seen it in the house. Mummy's medicine. Will they do her any good? Orvosság, varrógép. Mummy's sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do it to her liking. Ezt az ollót elrakjuk, ez még jól jöhet. Could be of use to me. Tökéletes. Our wine. Daddy is so proud of it. Abban a sötét szobban mindjárt megyünk, csak még keresem azt a pumpát. Ez mi? I don't like wine all that much, but I go crazy for our Van itt némi dessert. bor. It is very sweet. Na itt mi van? These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. The puppets I used to play with were made here. I never knew that when I was a child. They always told me that a fairy brought them. Nevelőnőnek a férje így csinálta a babákat a Julia számára. Hát itt pumpa nincs, csak szólok, hogy ez így nem jó. When I was little, these barrels seemed enormous. Oké, majd I megkeressük. could live inside one. Valahol biztos, hogy meg lesz később. Daddy set up his darkroom here. He doesn't take photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. I'm allowed to use the darkroom when I want to. There are 3 baths when developing photos. The development bath, then the first rinse, and then the fixing bath. The second rinse is done directly in the sink afterwards. Daddy had this device brought here last week. It's old, but still works. He has always loved everything technological. Készültek a paparazzi képek. Hát ilyen ez. Oké. Gép, köszönöm szépen a 100-as sírt. Köszönöm szépen neked. Na, elméletileg kész a kép. Srácok, holnapi nap az úgy fog kezdődni délelőtt, hogy Ikaruszozunk egyet. Ott is nagyon sok patches változás történt, hogy kezdünk egy új Ikaruszt, és nem azt fogom, hogy töményen fogjuk tolni, hanem lesz mindig majd egy-egy stream, ami Ikarusszal fog menni. Mindig majd megcsinálunk egy-egy pályát.
Meg mellette fogok mást is játszani, mert most az Elden Ringnél megint elkövettem ezt a hibát, hogy csak ez ment. Csak ez ment, és az se jó. Not a És bad akkor idea. kész a kép, amit fotóztunk. Seems that the camera works perfectly. Now I can take a self-timed photo. Icarus is, igen, igen. Meg szerintem Subnautica 2 is majd berakom, és váltva fogom őket játszani, mindig majd teszek be egy-egy adást mindegyikből, nem fogom töményen most tolni, most inkább rámegyek arra, hogy egyrészt legyen változatos, másrészt ami az épp kedvem van, azt így betolom, aztán majd úgy fogom őket végülni, hogy amikor sikerül, így azért persze nem lesz elfelejtve, nem lesz egy hét kiadás 2 játék között, de nem is lesz az, hogy mondjuk zsinórba 10 napon keresztül ugyanazzal játszok, mert az nem jó. 260-asból. Micsoda? Hogy érted, hogy 260-asból? Várjátok, közben nézem a küldit.